get that bitch wet. We've been going on for too long. Can't get enough of the shoe on. Nagyon sok szeretettel köszöntök mindenkit, jól vagyok, és itt van a következő Extreme Craftos videó ezzel a király MC gyerekkel. Köszönöm, csúsz gyerek. Ahogy Máténak is hívhatsz nekem többet. Jó van, na most akkor megnézem, hogy tényleg most ott van-e még az OP, meg hogy pénzbe kerül-e a... Mondom, no, Nokó. Ja, persze. Higgyelni semmi. Jó van, menjetek innen, jön a mester. Hoppá, milyen prón feldobtam. Na. Ilyet csak a prók tudnak. Vagy gyere arra a szalmahelyre. $1000! Én mondtam, nem vagyok kamugép. Ha jó van, végül is szett, az nekem nem kell, tudom hol van, $5 az OP, úgyhogy igazából. Ó, ne, van az orr. Én ezt tudom, na, te hogy az Extreme Craft kocka. Ha azt nem tették. Én sem vagyok az, csak én régen rohadt sokat játszottam. Hát akkor régi kocka vagy. Na, hogy mondjam. Basszus, azt már kivették az $5 OP-t. Ha. Elvileg. Az ott volt, tudod, ahol most van búzafarm. Ott volt. A háznak a tetején. Harom, de mindenki kilök engem itt ebbe a pöcsáját. Ne ijászna. Végén vele fogok itt szorítani. Na, menjél már innen, mert megizélek. Jó van, szövi. Ne üssé. Szövi van. Mondom, szövi van. És lelök, nézd meg. Istenem. Jó van, sziasztok. Itt vagyok. Ennyi, így, látjátok, így kell Enderpearl dobni. Ki se tudom mondani. Ja, mindjárt leírják ki engem a Nukó gyerek, de erről az első lelőknek. Nem, itt van az OP. Még benn van, akkor szedjük az OP-t. Még mindig itt van. Hallod, ugyanott van, ahol volt, ugyanezen a levelen. Na, ugyanitt volt ezen a levelen, csak más ház volt itt. Addig szedjük az OP-t. Na, akkor megvan igazából. Meg én véd 4-es szettet nem szoktam venni. Én általában, amikor 4-re lekop, akkor elcserélem, mert van 4 pótom. Úgyhogy igazából most szedek 364 óra. Szedd meg, hadd menjek már beszorítózni. Ott vagy lent a izébe? Most jöttem, na végre lesz egy kis PvP. Ott vagy lent a izébe? Ja, csak gyere, mert nincs, mindjárt hívnunk kell, majd kit killer, bakker. Jó van, jövök. Jó van, akkor nem megyek el 3x64 ópréig. Nézzem ma a 2v1-eteket, bakker. Gyerünk, liking you few. Na, ópéznom kell. Ne üssé, te löktél-e? Nincs szövi, te löktél-e? Te löktél-e? Akkor nem szövizek. Nem szövizek, te, nokedli gyerek. Te löktél-e? Hát hagyjál már. Én mindig a lábamat rázom, amikor PvP-zek valami, nem meg tudom amikor P90-nel rambózok, és akkor hirtelen kell lőnöm. Igen. Én az AK-val szoktam ezt nagyon okosba. Én meg amikor valami... kopott a gyerek, kopott! Ott a kopott gyerek. Kopott, döl, ez megkopott. Nem ópéztam. Ópéznom. A gyerek, ez igen kopott gyerek. Zoli, ja, gyerünk! Ó, kopott a mellese. Jó, ezt lezárjuk szépen. Te nyugodjál már le! Hát nem érted? Mindjárt hullani fog, mindjárt hullik. Tudom. Ötös. Ez a PvP, nem idáig, ez persze, hogy hullani fog. Jó, hát jó, easy. Megöltem. Első kill. Ez meg kilépett a játékból. 84%-ba kinyírtam, bakker. Ez meg kilépett a játékból. Én meg nem azt ütöttem, hanem a másikat. Úgyhogy csak 12-be. Hallod, a gyerek kilépett a játékból. Jó. Bakker, vigyázzál! Ne üssé meg! De nem áll, Zoli. Nem mész ki. Vigyázzál! Nem mész ki. Nem mész ki! De az, ne ütögessél, te nagy... Nem okos vagyok, nem kell mondani. Jó, viszont... Jó, itt a gyerek! Ez ment el, a gyerek. És mi? De ez mi? De mi a pösöm? Jó,
Spónolgat, én nem szarakodok ezzel. Mit elspónolsz? Én kienderpearlezem. Ó. Mi ez a szerver lakhe? Anyádat! Ebben lerakják azt a szarendőr cuccokat. Tényleg az enderpearl az legalább még ugyanott van és ugyanannyiba kerül? Az igen, az ott már ott voltam az előbb. Az. De az most egy kicsit ilyen rejtett hely. Tudod, a vizesésre kell felmenni. Tudom. Az. És kilak a pöcsagyú, hát Na jó, van, megyek. Megbosszulom. Jó, én megyek. Megbosszulom meg, mert lefejeltem a fát. És Ok. na mindegy, menjünk még. Az hogy átsétáltam a... Hogy sétáltam át a blokkon? Vagy hogy sétáltam át a nem létező blokkon? Mert Hogy nem bírtam a gyereket megütni? ne essél le! Szia! Papa. Csóri. Hello! Csórólok. Nem hiszem el. Leestem. Hagyjál. Menjünk, szia! Beleszólok a PvP-jükbe? Mert igen, mert én kemény Nem gyerek szövizek, vagyok. ha lelöktél! Te! Nem szövizek veled! Itt a gyerek. Menekülünk, he? Ha menekülsz? Ez amúgy úgy PvP-zik, mint a kis tesóm, de szerintem azért is fut. Nem tudsz PvP. Lökjéki oldalból ügyes vagy. De nézd meg! Hol vagy? Amúgy. Izébe vagyok. Itt ők ezen a Búza-szigeten. Akkor gyűvök. De nézd már meg, Oda hogy csalok. mindenkit a kiátkodni tud bakká és kilökni. Jövök! Nézd, ha nem sikerül játkodni, azt már egyből ecsászítjükből hulla lesz. Én bemegyek szorítóba. Akkor Gyerek jövök látta. én is, hogy... Jövök én is, hogy... Ne íjászkodjál, jó van, csak először ezt megölöm. Utána megyek. Jó van, most lett belőled elegem, te. Csóró. Na húzzál le? Húzzál. Itt Na, nem kijöttem. fognak lejönni, mert tartom éjjel. Jó, mégis lejönnek. De nézd meg, mindig De csak te most a lökésre lementél? mennek. Hallod, én És meg mi? itt szorítózok, te meg lementél. Várj, Gyere már leszorító. még kivel szorítózol? Egy gyerekkel, honnét tudjam, valami török Ez a Ádám. valami torok. Ja, ezzel a török Ádám. Ó, az nagyon jó, nagyon jó. Szegény gyerek. Szerverlag. Ó, hát nem kicsi. Anyám. Ó, itt van valami neon gyerek, azon enyém a neon. Jaj, ez... Aranyolmája van, bakker, azt ha jól Sima? láttam. Ja, nem tudom, de aranyolmát tevett az előbb. Basszus, ez így nem lesz jó, mert szerverlag van. De Az viszont nagyon ezek jó. nem szöviznek, úgyhogy jó már végül is Bocs, 2v1v1 van. Hát lighting A volt. fája, izém, A torokkod, Nem, torokadam. térdem. Már edzésen is mindig fáj. fáj. Igen, fáj. Tudom, hát Az már foci tábor Na. volt. Az már miért, mit foci... csináltál? Semmit. Vagy azért, mert meg van húzódva. Lehet, hogy ugyanaz van, mint nekem, hogy meg mint a Christopher, és kilép. Vagy azért, mert meg van húzódva, vagy mert növök. Honnét tudja. Hát vagy azért, mint a, nekem meg mint a Krisznek van, meg lehet, hogy nekem is az van, hogy egyszerűen több hétig folyamatosan fáj, húzódik a lábad így, egyszer megáll fél óráig, és utána megint elkezdődik. Nekem is az van, és és akkor lehet, hogy neked is térszorító kell. Jó, kinyírtam. Mi? Lehet, hogy neked is térszorító kell, ám. Ez mire jó? Hát, hogy nem húzódjon mindig a lábad. Ja, Nekem nem is tudom, jó. hát én ilyen kis húzódást érzek, de az ugye lehet azért... Jó. Na, akkor itt is vagyunk, és tovább PvP-zünk, csak volt egy kis vágás, mert már tényleg volt egy kis háttérzaj. Jó. Még érted, még szerencsét. Ó, gyerek! Ez Ez Noki! így Ez milyen Noki, gyerek? Így lekophatod? Nem, ledobálta a szentétem. De miért? Hát hülye, miért nem spónoltál? Elhiszok. Mit csinál? Ne öljél már, Léci. Jó, de nem menjél el. De ne ütögess. Hát akkor nem menjél el. Nem tudsz megütni. Jó, jövök. Anyám.
Pió! Ott repül az Ender Ott a Pearl. Nokó! Ott a Nokó! Mindjárt nekem még Szia. azt mondja. Fok! Fia, megdob. Nagyon túl voltam itt. Én ezt egyszer HG-ban csináltam, és akkor... Tök jó volt, nem tudod közel jönni, mert volt vagy... Meghalok! Jó, ellöktelek innen, örülj neki, és kilöktek. Kell lópé? Nem tudok adni. Van 35. Mit én adtam? Jó, hát nekem ez a videó szerintem majd ennyi lesz. Ja. Én adtam azt a lópét neki. Jaj, hogy tud vagyok? Na jó, nekem is, még egyszer kimegyek, nem, kétszer még kimegyek, Jó, most lefrissítettem a gépemet. és ha Jó. vagy lelöknek, vagy megölnek, ami lehetetlen, hogy megöljenek. Igen, én ilyen pro Terminator vagyok. Ha lelöknek kétszer, akkor vége a csidájónak. Miért Vixon? Mi? Volt, mert megint hát tényleg. Oké, köszi. Na, akkor itt vagyunk. Volt egy Jó, kis... Mondom, 2002 is sehova. Jó. 2002 van. Hello. Pisülik és nem pisítek. Jó van. Na, akkor itt is vagyunk, csak megint királyom színek volt valami személyes pisis ügye. Milyen pisis ügyem, te? Azt mondta. Azt mondta, ha WC-zni akarunk, akkor itt fenn, mert anya tanít lent. És nem akarja, hogy zörögjünk meg minden szar. Jó, már mindegy. Jó, az én videóm, ami Amúgy nem is lesz. löktek le, vagy hát lelöktek, csak felúsztam Jó, a vissza vizet. PvP-zni, csak most már nem videóra. Hát, Úgy te hittem nem most, jó. hogy a Fábián Daninak szegény gyereknek bevizsgálott a gépet, te rámegy a Youtube-ra, plusz 5 oldalt bead neki. Csó, szegény. gyerek. Hallod, Sajnáltam. most nekem is szerintem vírusos a gépem. Szerintem most nekem is most jött volna rá a vírus a gépemre, csak majd jelzett az antivírus, aztán most le is frissítettem azt az egészet. Azt már Szerintem nekem is vírusos a gépem, mert ha felmegyek Google-ra vagy valamire, akkor ilyen randi vonalakat, meg és viszonylag akkor neked is olyan szaros. meg Nekem viszony, már. de csak egy Nekem most oldalt lett hoz volna, fel. mondom vírusos. De csak nekem csak egy oldalt hoz fel. Hát akkor is vírus. Az alapból csak nem olyan nagy. Tudom. Még nekem is most szerintem full vírusos lett Köszönöm volna a a gépem. 2v1-et, bent lesztek a videóba, köszönöm a 2v1-et, nagyon Én nagyon pró gyerek vagyok, mondhatom. Hát én figyelj, mert most én Tudod, jelzett az antivírus, már vírus. Bocs, már vírusírtó. Na hát akkor ez a videó ennyi lett volna, ha szeretnétek folytatást, azt jelezzétek egy lájkkal, Király MC-nek a csatornája a leírásban. Sziasztok! Igen, nem az kösz, hello!